ha az igét magadévá teszed. Ha az igét nem teszed magadévá, és nem hiszel az igébe, a Bibliába, akkor tisztult mindent ártal. Azt fogod észrevenni magad, hogy nem bír semmi. De ha igébe hiszel, hogy ezt az igét Isten írta rá, akkor te épülsz, gyarapodol, és Isten temploma vagy. Isten temploma vagy. Mert beléd lehelte Isten a lelkét szellemi. És Isten szent szelleme által te gyermek vagy. De Jézus neked adta az erőt, a hatalmat. A Szent Szellem magától nem tud semmi sem megtenni. De a Szent Szellem csak te által tud mindent megtenni. És ha hiszel benne. A Szent Szellem meg tud gyógyítani. A Szent Szellem meg tud változtatni. A Szent Szellem meg tud újítani. Nézzétek meg, egy királyról szeretnék itt olvasni. De kérlek benneteket, csukjuk be most a szemünket, és egy fél percre imádkozzunk. Sanyira fogjuk imádkozni legjobban most. Halleluja. Atyám Jézus hatalmas nevben kérünk téged, most erre az igére. Isten, kérlek, a Szent Szellemed által érints meg mindünket. Mindünknek a szívét, mindünknek a lelkét, mindünknek a szellemét tisztító tüzeddel éges ki belőlünk a rossznak a magját. Azért tudom, hogy ez az ige legyen a miénk, és épüljünk ezáltal. Ámen. Szeretnénk nektek felolvasni a Királyok 2 könyvéből az 5-ösből az 1-től 14-ig, de gyorsan fogom olvasni nagyon. És Naamán a szíriai király seregének fővezére. Az ő ura előtt igen nagy férfiú és nagyra becsült volt, mert általa szabadította volt meg az úr Szíriát, és az a férfi vitéz, hős, de bélpoklos volt. A bélpoklos azt jelenti, hogy leprás, súlyos leprás. Egyszer portyázó csapatok mentek ki Szíriából, és azok Izrael országából egy kis leányt vittek el fogjul, és ez Naamán feleségének szolgált. És mondta ez az ő asszonyának, vajha az én uram szembe lenne azzal a profétával, aki Samáriában van, készség nélkül meggyógyítaná őt az ő bélpoklásságából, és Naamán beméne és elbeszélé az ő urának, mondván, így is szólott az Izrael országából való leány. Akkor mond a Szíria király, menj el, és íme levelet küldök az Izrael királyának. Elmény azért, és vitt magával 10 talentumot, ezüstöt és 6000 elanyag, azon felül öltözött ruhám. És elvitte a levelet az Izrael királyának. Ezt is írván, mikor levélben hozzám érkezik, ímé az én szolgámat, Naamán, azért küldöttem hozzá, hogy őt gyógyíts meg bélpoklosságából. De amikor elolvasta az Izrael királya a levelet, megszagadta az ő ruháját, és mondta, Isten vagyok-e én, hogy öljek és elevenítsek, hogy ez hozzám küld, hogy gyógyítsam meg a férfiút az ő bélpoklosságából. Vegyétek eszetekbe, és lássátok, hogy csak okot keres ellenem. Mikor pedig meghallotta Elizeus, az Isten embere, hogy az Izrael király ruháit megszaggatta, küldte a királyhoz ilyen üzenettel. Miért szaggattad meg a te ruhádat? Hadd jöjjön hozzám, és tudja meg, hogy van próféta Izraelben. És elméne Naamán leavél és szekereivel, és megáll az Elizeus házának ajtaja előtt, és küldte Elizeus követeit ő hozzá, mondván, menj el és füröd meg 7-szer Jordánban, és megújul a te tested, és megtisztulsz. Akkor megharaguk végig Naamán, és elment és így szólt, íme, én azt gondoltam, hogy kijön hozzám, és előállván segítségül hívja az Úrnak, az ő Istenének nevét, és kezével megilleti a beteg helyeket, és úgy gyógyítja meg a kiütést, avagy nem jobban élj, abban a bár Damaszkusz folyóvizei, Izrael minden vizeinél.